Éppen a szatmári születésű 24 éves Gáspár Szilárd februári performanszát látják. A kolozsvári képzőművészeti és formatervezői egyetemen tanult művész egyébként hivatásos ökölvívó. Többször is versenyzett hazai és nemzetközi szorítókban. A Full Contact Matter című performansza az anyag és az emberi hatalom közötti küzdelmet mutatja be, amelyben Szilárd az agyagból formált boxzsákokkal küzd. És ez már Betoker István kiállítása. A bukaresti Zorzini Galéria egyik tulajdonosa, Adina Zorzini, az írás mellett képzőművészeti tárlatokat szervez. Betoker kiállítása előtti napon jelent meg Adina interjú kötete. Nem tudom, hogy a scris în sine este o pasiune, e un hobby și o plăcere, citesc foarte mult, e cam a doua artă pe scara mea valorică. Și, mă rog, în relație cu arta, cred că interviurile sunt o pasiune de-a mea. Mai degrabă, este o carte de 15 interviuri cu artiști contemporani, totuși dintr-o generație un pic mai în vârstă decât cea lui István. Și e un proiect pe care sper să-l continui în viitorul apropiat cu un al doilea volum, cu o generație de artiști mai tineri, exact ca István. Betoker István Fragile, vagyis Törékenység, Finomság című kiállítása, válogatása a művész eddigi munkáiból. A kolozsvári székhelyű báziskortárs képzőművészeti csoport alapító tagja Dunaújváros után érkezett Bukarestbe. A múlt évben egy kicsit visszahúzottam a műteremben, hogy dolgozzak. Így több munkát sikerült összehoznom, és ezért sikerült most megvalósítani ezt, hogy két kiállítást egymás után megvalósítsak. Sőt, még májusban lesz egy harmadik is Párizsban. Igen, és ritka, hogy így összejön három egyéni kiállítás egymás után, de most megbirkózok vele. Én bevallottam neked már őszintén, hogy több képre számítottam, több képet szerettem volna látni, és tévében már láttam őket, de hát nyilván más az, amikor az ember élőben látja. És akkor hát miért ilyen kevés, és mi szerint volt kiválogatva akkor? Nincs annyira kevés, sokat hoztam. Azért hoztam többet, hogy legyen, amiből válogatni. És próbáltuk először többféleképpen, próbáltunk előbb több munkát kitenni, de nem segítették egymást, zavaros volt, és így sokkal letisztultabb, és munkák jobban élnek egyedül. Miért ez a cím? Törékenység, vagy hogy magyarul, hogy neveznék? Igen, finomság. Legfőképpen, hát ennek két értelemben közelítem meg ezt a témát, legfőképp a festmény szempontjából, mint megoldás. Úgy színekben, mint kontrasztban. Minél finomabban próbáltam megoldani a képi kihívást. Ugyanakkor tematikailag egy eléggé a létet elemzi, ami nagyon törékeny, az is az emberiség, maga az egész élet, a bolygónk. És nem tudom, annyira maga inkább erre a jellemzőre van rá koncentrálva a téma. Nincs különösebb narratív mondani való kifejezve a képeken, hanem teljesen képileg próbáltam megdolgozni. Yeah.
állandó hullámzás. Sokszor visszatérek erre a megoldásra, azután színesebben dolgozok, majd ez ugyanígy egyszer figuratív festményeket készítek, majd tájképeket vagy absztraktokat. Ez mindig nagyon jól jön abból a szempontból, hogy kicsit pihentetek egy témát, és azután egy friss szemszöggel tudom megközelíteni újra. És újra kedvem van hozzá. És így, ahogy ezek a hullámok történnek, azután visszatekintve összeállnak különböző periódusok, megismétlődnek, és így állt össze ez a kiállítás is. István, én Csíkszeredai vagyok, és hát ugye amikor ott volt a Kokem, akkor én nagyon-nagyon örültem, hogy van egy ilyenfajta elindulás, egy lendület, és aztán hamar le is törtem, ugye, mert nem tartott sokáig. Aztán ti megcsináltátok, igen, ugye az Ecsedgyárban elindult akkor a bázis, és hát az, hogy csoportosultok ti néhány fiatal képzőművész, aki gondolom, hogy azon túl, hogy korban közel is álltok egymáshoz, de hát valószínű, hogy képzőművészetben is hasonlítotok valamelyest egymáshoz. Ez segít abban, hogy jobban felfigyelnek, hogyha egy csoportosulás van rátok? Hát igen, az mindenképp egy előny. A csoportban több lehetőséget nyújtunk egymásnak, támogatjuk egymást. Igen, mondhatnám azt is, hogy hasonlítunk egymásra, de mégis sokan mondják azt is, hogy mennyire különbözőek vagyunk, és mind a hármunknak különböző megközelítése van a saját művészetével szemben, de mégis van egy ilyen, mondjuk úgy egzisztencialista megközelítése a témavilágnak, viszont különbözünk. Hát igen, a bázist létrehoztuk, ez nagyon sok lehetőséget nyújt afelé is, hogy megmutassuk azt a művészetet, amit értékesnek tartunk. Amikor tehetjük, amilyen gyakran csak tehetjük, külföldi művészeket is elhívunk, ugyanakkor a fiatal művészeket is próbáljuk egy bizonyos pályaindítással segíteni, vagy egyszerűen csak megmutatni a világnak azt, amit csinálnak, ez több lehetőséget nyújt nekik is. Engem mindig is vonzottak ezek a nyitott kompozíciók, azért is, mert kérdőjelet hagynak, és érzékeltetik azt a dolgot, hogy a képen kívül még abból a világból van más is, amit nem láttunk és nincs megmagyarázva, és ez egy ilyen fajta titokzatossággal díszíti a képet. És szerintem ez sokkal izgalmasabb, mint hogyha nyilvánvalóan el lenne magyarázva egy bizonyos gondolat, ami nem hiszem, hogy a vizuális művészetnek a dolga. Nagyon, de vannak olyan képeid is, amelyek szinte realista képek, tehát nem? Igen, igen, ez így van. Viszont ott sem hiszem, hogy teljesen el van magyarázva egy sztori. Különböző jelenetek, amik nem lehet tudni feltétlenül, hogy milyen kontextusból szedtem össze, hogy mit jelent számomra, és nem is szeretem részletezni, ezért is most itt az itteni kiállításnak, a kiállított munkáknak a címe az cím nélkül, mert nem akarom részletezni, hogy csak vizuális befogadás történjen.